Kezd túrához hasonlítani. Öcsém. Durva, nem? Mikor voltatok itt ekkora hóba utoljára, he? Én nagyon végen. Nem is voltatok itt föl még hóba. Gábor, te láttál már havat, hallod? Még a nyáron. Soha. Utat török. Mennyi? Törzs az utat van, itt előtt. Vigyázz, van itt szikla meg minden. Szent Szájnak ingere. Ezek is itt össze-vissza mentek, úgy látom. Előre engedlek benneteket, mert a cicanaci nem bírja hasítani. A pamut melegítő nem bírja hasítani. Baszd meg. Bandi. De durva, ekkora hőcsém. Nálunk neki így volt. Nem gondoltam volna. Maradjatok. Jó fog esni a forradbor, nem lent? Maradjatok meg.